amikor nemrégiben átnéztem a reformáció és az azt megelőző idők történetét. Meglepett a korai prédikátorok tanúbizonyságának figyelemre méltó őszintesége. Ha megvizsgáljuk Farel életét, azt találjuk, hogy nem az evangéliumról prédikált, hanem az evangéliumot prédikálta. Így volt ez Kálvin Jánossal is. Ma persze kizárólag teológusnak tekintjük, de valójában ő volt az evangélium egyik legnagyobb prédikátora. Amikor Kálvin kinyitotta a könyvet, és kiválasztott egy szöveget, mindenki biztos lehetett benne, hogy ezt fogja prédikálni. Kegyelemből van üdvösségetek a hit által, és ez nem tőletek van, Isten ajándéka ez. Luther prédikálása egy nagy harang zúgása volt, amely mindig ezt zengte. Higgyetek az Úr Jézus Krisztusban, és éljetek! Kegyelemből, egyedül kegyelemből van üdvösségetek, és nem cselekedeteitekért, hogy senki se dicsekedjék. Ezt újra és újra elmondták. A tanokat egyszerű szavakkal fogalmazták meg, és arra törekedtek, hogy az eke szarvát tartó szántóvető is megértse őket, és a halaskofa is felfogja az igazságot. Kerülték a magas röptű körmondatokat és a folyékony ékes szólást. Megvetették a retorikát, és egyszerűen a közepébe vágtak ezzel az igazsággal. Aki hisz, annak örök élete van. Higgy az Úr Jézus Krisztusban, és üdvözülsz. Ha azt akarjuk, hogy a kereszténység a régi fényében tündököljön, vissza kell hoznunk az evangéliumnak ezt az egyszerű és világos prédikálását. Hiszem, hogy országunk lelki ínségének részben az az oka, hogy a keresztet a finomkodó nyelv és a tudálékos értekezések fájtla alá rejtik. Jézus Krisztus azért jött el a világba, hogy bűnösöket üdvözítsen. Nem csak prédikálnunk kell világosan, de tanítanunk is. A vasárnapi iskolák tanárainak ugyanazt az evangéliumot kell tanítaniuk. Egy bizonyos felekezetben, miután tantermeik megteltek gyerekekkel, elfelejtették az első helyre tenni Isten üdvözítő ingyen kegyelmét. Siralmas állapot és siralmas tanárok. És vajon nem ismerünk-e olyan tanárokat, akik bár hisznek a kegyelem tantételeiben, és harcolni is hajlandók azokért, a tanteremben mégis így fecsegnek a gyerekekkel? Legyetek jók, fiúk és lányok, tartsátok meg a vasárnapot, hallgassatok apátokra és anyátokra, legyetek jók és a mennybe juttok. Ez nem igaz, és nem az evangélium szerint való, mert az evangélium ugyanaz a gyermekeknek, mint a felnőtteknek. Nem azt mondja, tedd ezt és égy, ami megfelel a Mózes által adott törvénynek, hanem azt, higgy és égy, ami megfelel a Jézus Krisztustól kapott kegyelemnek és igazságnak. A tanároknak jól emlékezetükbe kell vésniük az evangéliumot, ha azt akarják, hogy osztályaik üdvözüljenek. Az evangéliumot kell hirdetniük, az egész evangéliumot és semmi mást, mert enélkül nem cselekedhetnek nagy dolgokat. És ha azt akarjuk, hogy az evangélium úgy terjedjen itt is, mint egykor Genfben, mint egykor John Knox alatt Skóciában, mint Luther idejében Németországban, akkor istenfélő életet kell élnünk. Miután elmondtuk a prédikációt, az emberek megkérdezik, milyenek azok az emberek, akik ide járnak? Milyenek a gyülekezet tagjai? Becsületesek? Milyenek az otthonaik? Jó férjek-e? Jó szolgák-e? Jó gazdák-e? Az emberek biztosan érdeklődnek ezek iránt, és ha azt hallják, hogy nem vagyunk jellemesek, befellegzett a bizonyságtételünknek. Az orvos hirdetheti magát, de ha a páciensei nem gyógyulnak meg, nem valószínű, hogy megalapozhatja a hírnevét, mint a szakmájához értő ember. A prédikátor is prédikálhat, de ha a hívei nem szeretik az evangéliumot, akkor szétrugják a lábukkal, amit ő felépít a kezével. De mindez nem elég, ha nem tesszük hozzá egyéni, személyes erőfeszítésünket. Krisztus törvénye szerint minden keresztény ember a saját körében. A gyülekezet minden tagjának aktívnak kell lennie a hit terjesztésében, amely nem a lelkészeknek adatott, hanem a szenteknek, mindegyiküknek, hogy megtartsák és terjesszék a tehetség szerint, amit a Szent Szellemtől kaptak.